Üdvözlet mindenkinek itt az infobubble.hu weboldalon. Ebben a videóban a dubai esőről lesz szó, az időjárás módosításról. Mit írnak a hírekben, ezzel kapcsolatban mit mondanak, a híradásokban mi az, amit lehet tudni. Megpróbálom elmondani, hogy mi az, amit én gondolok erről, illetve milyen következményekkel járhat ez a jövőre nézvést. Mielőtt nekivágunk ennek, megkérnék mindenkit arra, hogy lájkoljátok, illetve osszátok meg tartalmainkat, melyeket megtalálhattok Infobubble, illetve Yahoo útja néven TikTokon, Instagramon, YouTube-on, Facebookon, valamint weboldalainkon, és ha hasznosnak, értékesnek találjátok munkánkat, akkor támogassátok, azt köszönöm azoknak, akik ezt megtették eddig. Feltételezem, mindenki hallott már a történésekről, én eleinte nem is nagyon figyeltem erre, vagy tulajdonítottam különösebb jelentőséget neki, de aztán most így elgondolkodva rajta, úgy gondoltam, hogy valószínűleg mégis megér néhány percet, hogy rászálljunk arra, hogy mi is történt Dubajban, legalább megpróbáljuk kideríteni. Nézzük meg, hogy mit ír a világgazdaság, történelmi eső mosta le a térképről Dubajt, az Egyesült Arab Emírségekben másfél évnyi csapadék mennyiség esett le egy nap alatt, a főváros Dubaj pedig különösen érintett, ahol az áradások legalább egy ember halálát okozták, ez 4.17. Az elmélet, miszerint az ember képes befolyásolni az időjárást, az nem egy őrültség vagy egy összeesküvés elmélet, ez egy valóság, hosszú-hosszú évtizedek óta csak most látták elérkezettnek az időt azok, akik uralják és irányítják a világot. A tudatlan tömegekkel is megismertessék azt, hogy ez létezik. Szevasz! A felhőetetés vagy felhővetés módszer lényege, hogy apró részecskéket, ezüst jodidot juttatnak a felhőkbe, így a vízgőz könnyebben lecsapódhat és alakulhat át esővé. A BBC információi szerint itt jó lesz, állj! A vihar előtti napokban valóban végeztek időjárás módosítást, a szakértők azonban egybehangzóan azon az állásponton vannak, hogy még ha történt is ilyen, biztosan nem ez okozta a területre nem jellemző esőzést. Jaj, ennyire ostobák az emberek, világos. Leírják, hogy mi az, ami történt, elmondják egyértelműen, hogy igen, ezt csináltuk, de nem működött. Minek ez a cloud seeding, vagy esővetés, hogyha nem működik? Egészen biztos vagyok benne, hogy az NPC-knek a nagy részét lehetetlen meggyőzni, akármilyen információt is mutat az ember bármilyen forrásból, azért megpróbálom, ez a bbc.com, hogyha valami hiteles forrás, akkor nem tudom, mi az a droid világban. De arról beszélnek, hogy mi is ez a cloud seeding, vagy esővetés, és szerepet játszott a dubai eseményekben. A felhővetés a meglévő felhők manipulációját jelenti, hogy több esőt hozzanak létre, írja a BBC. Ezt úgy lehet elérni, hogy repülőgépek segítségével apró részecskéket, például ezüstjodidot dobnak a felhőkbe. Úgy hangzik, mint a chemtrail, persze az csak egy összeesküvés elmélet, szóval biztos, hogy nem arról van szó. A vízgőz így könnyebben kondenzálódhat és esővé alakult. Ez a technika már évtizedek óta létezik, és az androidok... John Fitzgerald Kennedy az, aki beszél 1961-ben az Egyesült Nemzetek előtt az időjárás módosításról, és arról, hogy egy nemzetközi összefogásra van szükség annak érdekében, hogy minden nemzet közösen gyakorolhatja majd ezt a tevékenységet az egész világ megjobbítása érdekében. Mr. President, honored delegates, ladies and gentlemen, we shall propose further cooperative efforts between all the nations in weather prediction and eventually in weather control. We shall propose finally a global systems of communication satellites linking the whole world in telegraph and telephone and radio and television. The day need not be far away when such a system will televise the proceedings of this body to every corner of the world for the benefit of peace. Hoppá, 1961-ben már arról beszélt, hogy szükség van egy nemzetközi összefogásra annak érdekében, hogy az időjárást módosítani tudják
Nézzük ezért meg, hogy miről beszélnek a CBS News csatorna YouTube felületén. Now we're learning that scientists and researchers are looking at how to change the weather on purpose. That's right. Lasers now could one day manipulate rain and lightning. CBS This Morning contributor Michio Kaku is a physics professor at City College of New York. Professor, nice to see you. Egy napon a technológia segítségével, különféle lézerek alkalmazásával manipulálni tudjuk majd az esőt és akár a villámlást is. Kit mást hívhatnának meg, mint a tudományos világ egyik legismertebb bohócát, Michio Kakut, ki előadja megint majd a világot uraló és irányító elit legújabb hazugságát a nyájnak. Hogy még megerősítsem azt a pontot, amit már elmondtam ezerszer, 1946-ban dr. Bernard Vonnegut atmoszféra kutató kutatócsoportjával először sikerült a General Electric laborjában a felhő magvasítás jelenségét előidéznie és megfigyelnie 1946-ban. Amennyiben adótok 1%-ával támogatnátok munkánkat, megtehetitek a Yahoo útja egyesületen keresztül, ehhez minden adatot megtaláltok az Infobubble, illetve Yahoo útja összes felületén, az interneten, valamint ennek a videónak az információs sávjában, és köszönjük azoknak, akik ezt megtették eddig. Amennyiben a teljes videót szeretnétek látni, az infobubble.hu, illetve a yahooútja.hu weboldalon ez elérhető. Megkérnélek arra benneteket, hogy osszátok meg videóinkat, illetve lájkoljátok azokat, hogy több emberhez eljusson az üzenet. Köszönöm!